Nyíregyháza Szabolcs-Szatmár-Bereg megye székhelye, ahol számos középiskola, gimnázium, illetve szakközépiskola várja a tovább tanulni vágyó diákokat. Nézzük, hol vagyunk most. Belépünk Nyíregyháza egyik legnépszerűbb szakközépiskolájába. A Vásárhelyi Pál építőipari és környezetvédelmi vízügyi szakközépiskolában vagyunk. A középiskolai oktatásba jelentkező fiatalok számára több évtizede vonzó lehetőséget kínálnak az itt elérhető építészeti és környezetvédelmi vízügyi szakmacsoportok. Az iskola népszerű. Ezt bizonyítják évről évre a jelentkezési adatok is. Elképzelhető, hogy a most megjelent fiatalok közül többen az előző generációktól, szüleiktől hallottak az iskoláról. Ez is igazolja az évi szakmacsoportjainak, az itt átadott tudásnak, ismeretanyagnak az időtállóságát, amely tovább bővül az új technológiák befogadásával, illetve az újszerű megoldások megismertetésével. Ezek által tökéletesen lehet alkalmazkodni a környezeti változásokhoz, a legújabb, leggazdaságosabb egyedi igények kielégítéséhez. A kornak és a mindenkori kihívásoknak, elvárásoknak megfelelő tudásanyag birtokában ma már jó néhány volt éviszes diák tud tenni a természeti környezet megóvásáért és az épített környezet szebbé tételéért, a legkorszerűbb megoldások alkalmazása mellett munkája során a harmóniára törekedve. Valamennyi oktatási intézmény feladata a környezeti nevelés, ám az évisz kiemelkedően magas hangsúlyt fektet erre a területre. Az iskolában önálló tantárgy is szolgálja ennek megvalósítását. Kulcsfontosságú kiemelni a környezet és egészség harmonikus kapcsolatát. A környezeti nevelés integráltan jelenik meg, hiszen része minden tantárgycsoportnak. Az évisz 1969-ben nyitotta meg kapuit, jelenlegi nevét 1971-ben vette fel, tisztelegve ezzel a reformkor legnagyobb vízügyi mérnöke, Vásárhelyi Pál előtt. Az iskola komplex képzést valósít meg. Az érettségi és a szakképesítés is adott a tanulók számára, és ezzel együtt a továbbtanulás lehetősége is a felsőfokú oktatásban. Diákjaink az egyéves szakmai továbbképzéssel technikusi vizsgát tehetnek. Ma már a munkaerőpiaci igényekhez igazított kompetencia alapú szakképzés is beépült az oktatási rendszerbe. Az építészet az egyik legszebb szakma. Soha nem válik unalmassá. Egyrészt folyamatosan reagálni kell az új kihívásokra. Ma már az egyedi épületek kerülnek előtérbe, amelyek megvalósításához a legújabb technológiák, számítógépes adatfeldolgozás, tervezési módszerek ismeretét várják el a megrendelők. A mai építészetben megfigyelhető egyfajta visszatérés a természethez. E szemléletmód keretében azokat a megvalósítási formákat keressük, amelyek által csökkenthetőek a hűtési-fűtési költségek, illetve a környezetet szennyező anyagok kibocsátásának mértéke. Magasépítő technikusként az építőipar számos területén elhelyezkedhetnek végzett diákjaink. Kivitelező, beruházó, tervező cégek, építésügyi hatóságok számítanak rájuk, illetve az építőanyag kereskedelemben vagy önállóan vállalhatnak munkát. A környezetvédelem a jövő egyik legfontosabb irányvonala. Ennek figyelmen kívül hagyása a jövő beruházásainál elképzelhetetlen. Az érettségit követő 1 év alatt környezetvédelmi technikusi képesítés szerezhető. A vízgazdálkodók speciális vízgazdálkodási műszaki ismereteket is elsajátítanak.
A végzett technikusok részt vesznek helyreállítási, fejlesztési tervek elkészítésénél, illetve építési, üzemeltetési, helyreállítási munkákban. Önkormányzatok, környezetvédelmi felügyelőségek, vízügyi igazgatóságok, építőipari cégek, ipari és mezőgazdasági üzemek számítanak rájuk. Iskolánkban a megújult tartalmú képzési modellre alapozva az építészet és a környezetvédelmi vízgazdálkodási szakon tanulók is magas szintű közismereti, nyelvi, informatikai, szakmai képzésben vesznek részt. Az idegen nyelvi képzés az iskolában prioritást élvez, mivel ennek birtokában könnyebben biztosítható a végzett diákok munkaerőpiacon való elhelyezkedése. Mindkét szakmacsoportban a korszerű szakmai ismereteket kiegészíti az alkalmazott tevékenységek bemutatása, elsajátítása. A gyakorlati oktatás a jó tárgyi feltételekkel működő tanműhelyekben zajlik. A kézbeton vizsgálata, ehhez a törőgépen fogunk eltörni egy betonkockát, illetve Az Évisz nagy hangsúlyt fektet a tanulók biztonságos oktatására, éppen ezért szigorú munka és balesetvédelem is szerepel a diákoknak szóló ismeretanyagban. Iskolai oktatásunk célja a megszerzett tudás alkalmazása, elmélyítése, illetve a szemlélet továbbadása a család, valamint a lakóközösség számára. A szakközépiskolában a tanulók a megszerzett elméleti és gyakorlati ismeretek mellett az egész tanéven átívelő szakmai rendezvényeken, az ezekhez kapcsolódó pályázatokon, valamint ünnepi eseményeken vehetnek részt a környezeti nevelés jegyében. A Földnapja, a víz, a természetvédelem, a környezetvédelem vagy az energianapja mind szerepet játszanak a tananyag elmélyítésében. A tanulók felé meghirdetett pályázatok érdekében az intézmény szakmai szervezetekkel tart folyamatos élő kapcsolatot. Természetesen a tanórákon túl is van élet, mégpedig színes és gazdag diákélet az Éviszben. A szünetek, a tanítás utáni órák mind-mind a diákközösségi élet színtereire terelik a fiatalokat. A mozgalmas diákélet része a gyümölcsöző sportélet, kosárlabda, kézilabda, röplabda, atlétika, pingpong. A szakmai rendezvényeken túl a szalagavatók, a Mikulás, a karácsony, a farsang, a ballagás is jó alkalom a közös együttlétekre. A külföldi utak, a sítáborok életre szóló élményt nyújtanak az azokon résztvevő diákoknak. A tanulók tájékoztatása, érdekérvényesítése és érdekvédelme szempontjából fontos kiemelni az iskolában működő diákönkormányzatot, illetve az iskola saját újságát. Most nézelődjetek, érdeklődjetek, kérdezzetek és jelentkezzetek az Éviszbe.